vékony fiatalember szlováki felvidékről, direkt azért hívtam meg őt, mert van egy-két gyakorlat, ami nem, de egy-két gyakorlatban meg fogja mutatni, hogy milyen ereje van. 70 kiló. Én azért hívtam meg, mert én szintén 65-71 kiló voltam, amikor nekiálltam ennek a dolognak. Szóval reméljük, hogy jó genetikája van majd a Uhrid Petinek, majd látni fogják. Attila, figyelem! Felkészülni, mehet! Na gyerünk Attila, akkor nézzük ezt, hogy kell a biztatás a versenyzőnek. A 110-es az megvan, hát ez csak egy új gyakorlaton. Nézzük a 120-asat akkor, ezt kell csak megemelnie. Na ez is meg lesz szerintem. Megvan, még megvan, már át is hajította. Most fogja átkodni, megvan. Gratulálunk, nézzük a 130-es. 130 kg következik, 130 kg. Hölgyek és urak, kell az a bizonyos biztatás, amire kértem önöket. Lehet sikongatni, lehet kiabálni, nyugodtan, bátran, hogy Attila átemelje a 130 kg. Gyerünk Attila! Gyerünk Attila, meg kell lennie! Jó lesz!